Az 1960-as években a Stanford Egyetem egyik professzora egy egyszerű kísérletbe kezdett, mely során 4 éves gyermekek akaraterejét vizsgálta. Eléjük tett egy nagy pillecukrot, majd azt mondta nekik, hogy akár rögtön meg is ehetik, ha viszont várnak 15 percet, akkor még egyet kapnak. Ezután magára hagyta a gyerekeket, és egy áltükrön át figyelte a történéseket. Néhány gyermek azonnal megette a pillecukrot. Mások csupán pár percig voltak képesek ellenállni a kísértésnek. Csupán 30%-uk tudta kivárni az időt. Ami egy egyszerű, gyerekekkel és pillecukrokkal végzett kísérletként indult, egy mérföldkövet jelentő tanulmánnyá vált, mely szerint a várakozásra való képesség, vagyis a türelem, egy olyan kulcsfontosságú jellemvonás, mely meghatározhatja, hogy valaki mennyire lesz sikeres az életben. Emlékszem arra, amikor a vadászpilótai kiképzésre készültem. Az előzetes katonai kiképzés nagy részét testedzéssel töltöttük. Csak futottunk és futottunk, és még többet futottunk. Elkezdtem figyelni valamire, ami őszintén szólva aggasztott. Időről időre lehagytak olyan férfiak, akik dohányoztak, ittak, és mindenféle olyan dolgot csináltak, ami ellenkezett az evangéliummal, különösen pedig a bölcsesség szavával. Emlékszem, hogy ezt gondoltam magamban. Na, álljunk meg egy pillanatra. Én azt gondoltam, hogy majd tudok futni, és nem leszek fáradt. Megkérdeztem magamtól, akkor tehát igaz volt-e az ígéret, vagy sem? A válasz nem jött azonnal, idővel azonban megtanultam, hogy Isten ígéretei nem mindig olyan gyorsan vagy úgy teljesednek be, ahogyan mi azt remélnénk, az ő időzítése szerint és az ő módján érkeznek. A türelem azt jelenti, hogy mindvégig kitartunk valami mellett, azt jelenti, hogy a jövőbeli áldások kedvéért elhalasztjuk az azonnali beteljesülést. A türelem lényege a következő: tartsuk be a parancsolatokat, bízzunk Istenben, a mi mennyei atyánkban. Szolgáljuk őt alázattal és krisztusi szeretettel, gyakoroljunk hitet és reményt a szabadítóban, és soha ne adjuk fel.